Nem tudom. Imrenek nem fűlik a foga ahhoz, Nem? hogy most Nem, ő köszönjön. nem igazán. Akkor konfoljak én? Konfolj. Én most teljesen le vagyok hűlve. Ja, kellett neked biciklivel bejönni. Te. Ne Na tudjátok majd, meg. mikor lesz bogárom műszaki. Leszakadt a mikrofonom. Gratulálok. Istenem, Vinci már rongál. Kiszakadt a mikrofonom a helyéről. Sok szeretettel köszöntjük a kedves hallgatóinkat, ez itt a helyzetjelző harmadik adása. Az előző adáshoz képest kicsit megcsappant a létszám, a 3 fős törzsgárdával találkozhattok ismét. Mackó nincs itt, mert elvitte az állategészségügyi hatóság, mivel a múltkor betegen jött be. Bíztam benne, hogy ezt most meghalljuk, mert ez jól hangzott. Na szóval akkor itt van velünk Bíró Imre alias Binci, Kóti Gergő alias GK, Gekaj. Fogjuk rá. Hát inkább a GK-hez ragaszkodnék, Na, jó de van, akkor. és Peleskei Gyuri alias Gyuri Ja, én. Te. Na, hol is tartottunk egyébként az előbb? az előbb. De egyébként a múltkori adást is úgy hagytuk abba, hogy majd onnan folytatjuk. Az ültetésnél. Az Meg az ültetésnél. öreg autóval, hogy nem azért járunk azzal, mert Erre van rákészültünk. pénz. Így van, hanem mert szeretjük őket. Tehát nagyjából valahol innen kéne folytatni a dolgot. Jó. Elvileg Gergő hozott ehhez egy tök jó témát is. Igen, hát a neten... Kontárkodtam. Igen, mert Gergő az készül, tehát velünk ellentétben ő azért úgy ül le, Ja, hogy mi improvizálunk, vagy mi. Vagy mi? Na szóval mi az, amit hoztál is, amiről szeretnénk beszélgetni? Hát nem tudom, hogy szeretnénk, de én a neten bókláztam, és találtam egy olyan cikket, hogy a KSH adatai szerint előregedőben van a magyar autóállomány, a magyar géppark, mert hogy 12 éves az átlag életkor, és valamelyik közlekedéssel foglalkozó Tótum Faktum nyilatkozott, hogy hát azért ez mégis felháborító, hogy ilyen öreg autókkal járunk, és hogy ez a magyar, és hogy ez a nyugat-európai átlaghoz képest ez mennyivel el van maradva, és ez nem maradhat így. És így megfogalmazódott bennem, hogy ha már ez annyira bántja ezt a kedves úriembert, hogy ilyen öreg autókkal járunk, akkor tényleg tegye lehetővé azt, hogy mindenki a legújabb 7-es BMW-vel furikázzon, és szerintem itt baromira nem lesz senkinek problémája, se azzal, hogy a kormányzat éppen milyen intézkedéseket hoz, se azzal, hogy 400 forintos a benzinár. Hát erről a 7-es BMW-ről egyébként eszembe jutott az előző előtti, tehát a szállítóféle 7-es láttam, egy 730 döbbenetet, csodálatos dízel technikát, egyébként nagyon jó kiállású, és szerintem a gazdáját ismerjük is. Nem is ez a lényeg, benzinkútnál tankoltam, és beállt a 7-essel a kútoszlophoz, majd közölte a kutassal, hogy 3000-ért kérnék. De és ez szerintem tök ciki, tehát egy 105 literes tankban, amikor 3000-ért tankolunk a 435-ös gázolajból. Megnedvesítjük éppen, hogy, hát, ja. hogy valami csordogáljon benne. De egyébként én azon gondolkodtam el ennek a cikknek a kapcsán, hogy ugye előregedőben van a magyar géppark, és hogy én remélem, hogy az annak köszönhető, hogy egyre többen ülnek be a régi autóba, és egyre többen pártolják azt, hogy hobbi és veterán autózni jó. Talán ezzel kapcsolatban a harmadik számban írtam én a beköszöntőt, és abban már volt egy rövid kis gondolatmenetem ezzel kapcsolatban, tehát ugye az, hogy gazdasági válság van, erről nem szeretünk beszélni, de lássuk be, hogy baromira igaz, és nagyon-nagyon sok hitel bedőlt, lehet ez lakáshitel, autóhitel, teljesen mindegy, és egyrészt annyira generálva lett ez a fogyasztás, hogy igenis vásárolj, teljesen mindegy, nincs pénzed, adunk hitelt 10 évre, 15 évre, 20 évre, mindegy, csak vásárolj, és erre a gerjesztett folyamatra szerintem a magyar lakosság nem volt felkészülve, nem feltétlenül anyagilag, hanem mentálisan. Tehát nem tudták azt feldolgozni, vagy nem tudtak, vagy nem akartak azzal számolni, és ebben szerintem a kereskedőknek baromi nagy szerepe van, hogy nem gondolta végig az az ember, aki autót hitelezett be, hogy oké, hogy 0 forinttal beleült egy új Suzuki-ba, és lesz az első, 3 évben 40 000 a törlesztője, de ez az összeg, ez a 40 000 forint, ez pont arra jó, hogy az autó otthon álljon az udvaron, és vagy a garázsban, vagy a panel előtt, és akkor nem ment vele egy métert, nem fizetett biztosítást, nem fizetett kaszkót, és nagyon sok hitel bedőlt, és szerintem pont ezért végig kell nézni a használt autó kínálatot, pont ezért értékelődtek fel a használt autók. Tehát amikor én is kerestem a tehén helyett egy másik autót,
akkor gyakorlatilag 3-400 ezer forintig értelmes ajánlat nem volt. Jó, volt egy S-Field, de az nekem méretileg sajnos kicsi, vagy hát nekünk kicsi. Igen, meg szerintem emellett, tehát nagyon sokan gondolják úgy, hogy ha már megvették az autót, akkor miért is cseréljék le? Például ott van a mi esetünk, ott a Peugeot idén lesz 10 éves, azt hiszem, hogy 2003-ba vettük, de 2002-es újonnan hoztuk ki. De most pont abban a korban van, hogy azok a hibák, amik újkora után kijönnek, azok már kijöttek, és most elvileg rendben van. Tudjuk, hogy miben ülünk, tudjuk, hogy mit javítottunk már, tudjuk, hogy mik azok a dolgok, amiket majd esetleg még később kell, ami előjöhetnek, és minek üljünk bele egy újabb autóba, ami ha új, akkor 4 év után jönnek ki a hibái, ha pedig mondjuk 4 éves, akkor éppen akkor. Tehát... De a ti esetetek a Peugeot-val annyiból másabb, hogy ti nektek gyakorlatilag a komplett autó le lett cserélve ez alatt a 10 év alatt a sok balesetnek köszönhetően. Hát annyira komoly baleseteik nem voltak szerencsére az autónak, hogy komolyan cserélni. Tehát tartó elemek ilyenek nem sérültek. Persze, tehát itt apró koccanásokról van szó főleg, tehát egy-két elem sérült mindig. Az, hogy fényezve volt az oldala, az egy külön dolog, de tehát a műszaki tartalom az rendben van. Tehát az többnyire rendben van. Mondjuk tehát ilyen apróságok a híres francia elektronikából azért már főttek meg benne, meg nem minden jó most se, például a hátsó ablaktörlő lapát például nem áll le, hogyha a kapcsolón lekapcsoljuk csak egy idő után. Tehát ilyen apróságok vannak. De ez olyan, mint a szávfűtő ventilátor, ami fixen megy. Igen, tehát, és emiatt most teljesen felesleges lenne azt az autót lecserélni, új autót most venni, az nem biztos, hogy van értelme, használtat meg szintén. Ez így van. Tehát ezzel a gondolatmenettel abszolút egyet tudok érteni. Tehát még a másik az, hogy megvettük X összegért újonnan, most el tudnánk adni kevesebb, mint a feléért, annak meg megint nincs értelme. Mert az autónak a használati értéke talán több, mint amennyit kapnánk érte. És akkor meg minek cseréljük le? És azokon túl, akik a hiteleket bebukták, van, aki ugyanígy gondolkodik. Tehát a jól bevált, jól hozzászokott dolgokon most miért változtassanak? Meg ha műszakilag rendben van, akkor gyakorlatilag nincs értelme lecserélni. Tehát azért egy 5 éves autót lecserélni egy új autóra, mert elavultabb a formája, vagy abban már más a belső kárpit, az szerintem teljesen hülyeség. Én eleve nem értem ezt az egészet, vagy nem tudom feldolgozni, hogy miért probléma az, hogy vannak emberek, nem csak Magyarországon, hanem világszerte, akik szeretnek régi autóval járni. Ez miben okoz problémát? Tehát ez a felmérés azért nem feltétlen csak erről szólt, hogy vannak, akik hobbisták és direkt foglalkoznak ezekkel, hanem azokkal, akik... De a hobbista is ugyanúgy beletartozik abba a 12 de azért, tehát nem a hobbista a nagyobb csoport, hanem az, aki azért használja, mert az van neki, vagy arra telik neki. Na jó, de ahogy a múltkor megbeszéltük, ez sem vonja feltétlenül maga így után van. Azt, hogy ezek műszakilag rossz. Egyértelmű. Tehát azt senki nem mondta, hogy azok rossz autók, pont ezt kell nézni, meg pont nagyon sokszor beszéltük már azt, hogy ugye állapotot veszel, hogyha veszel autót, és nem évet, nem kilométerállást, nem árat, tehát megnézed, ha jó, akkor jó, ha nem, akkor nem, és akkor tök mindegy, hogy mennyi idős. Hát nekem volt olyan autóm, amit most így utólag elgondolkozok, az 2 év múlva mehetne veterán vizsgára, és gyakorlatilag volt abban az állapotban, hogy nagyjából egy olyan 50-60 ezer forint ráköltésével egy OT-t nagyon-nagyon-nagyon simán tudna. Ez melyik autó? Ez egy Citroen BX volt. Ja. Tehát az a maga, ez mikor 84-es, igen, 84-es évjárat volt, és gyakorlatilag semmi baja. Tehát nyilván a hidropneumatikus felfüggesztésnek voltak problémái, de ezek gyakorlatilag a kor miatt. Tehát az, hogy előregettek gumicsövek, ilyenek, de nem azért, mert azért rossz konstrukció. Csak annyi, hogy nem megkelekkel kell tákoltatni az autót, hanem egy olyan emberhez kell elvinni, aki ért ahhoz a bizonyos rendszerhez. Tehát én pont ezért nem hiszem azt, hogy vannak olyan autószerelők, akik mindenhez értenek. És igaz, vagy ez egyre inkább igaz, az új autókra, ahol van az, hogy hibakód kiolvasás, ilyen-olyan elektromos problémák, illetve gubancok, tehát ez már nem az, mint a Zsiguli, hogy hát jó, a Zsigulinak van láncos motorja, meg volt, mit tudom én, szíjas motorja, meg ezt ki lehet cserélni, meg a karburátoron, meg a gyújtáson lehet állítani, és puszi, nem. Tehát ez sokkal-sokkal összetettebb szerkezetek ahhoz, hogy legyen olyan ember, aki képes minden autót javítani. Ja. Egyetértünk.
De hogy is volt most neked ez a beérkezésed? Mert ennek nem jutottunk a végére még a mikrofonok bekapcsolása előtt. Ezt feltétlenül mindenképp a közönség elé akarjuk tárni. Hát egy kicsit cenzúrázva. Hát ugye jó autós módjára biciklivel érkeztem a felvételre, és hát az egyetem előtt kell eljönnöm ahhoz, hogy ide tudjak jönni. És szembe jött velem egy egész bájosnak mondható hölgy, akit úgy már messziről kiszúrtam a ruházata alapján, mert ez a hosszú szárú, nagycsatos bőrcsizma volt rajta, szakadt farmerrel, bőrkabáttal és Ray-Ban aviátor napszemüveggel, hosszú kiengedett szőkésbarna, de inkább barna hajjal, és hát nem bírtam ki, hogy ne szóljak oda hozzá, vagy neki. Kóla. Kóla. Hát pontosan emiatt egyébként úgy gondoltam, hogy ha már másért nem is, akkor ezért mindenképpen megéri egy 5 perces beszélgetés, még akkor is, hogyha emiatt elkéstem. Hát kiderült, hogy a kislány az... Nem jobban, mint szokott egyébként. Még egyszer? Nem jobban, mint szoktál. Ja, igen, köszi. Szóval külföldi volt a kislány, de nagyon aranyos volt, mondta, hogy mindenképp megkeres majd, és akkor majd egyeztetünk. Úgyhogy ha egy ilyen ábrázatú hölgyel találkoztok a magazin oldalán, akkor az nem véletlen. Szent szándékkal. Azért mondjuk a csatos csizma és a bőrkabát az nem hiszem, hogy ábrázat, vagy nem tudom, tehát az így cserélhető tartozik. A hosszú szőkésbarna hajra gondoltam. Az is cserélhető. Jó van. Nem rohangálnak ezzel számra. De bájos volt? Igen, nagyon. Az jó. És azt kért nem kólát alapvetően. Kért kólát szereti, azt mondta. Az jó, és milyen fajta bódító hatású itallal? Vagy csak tisztán? Nem tudom, azt nem kérdeztem tőle. A lényeg. Részlet vezetett, azt mondta. Ja, értem. De azt nem akarod megosztani a kedves hallgatóinkkal, hogy miért jöttél biciklivel? Mert itt a tavasz. Jó, mert itt a tavasz, van, de ettől függetlenül, hogy milyen állapotban van a bogár. Hát erről hosszasan írtam a blogon tegnap és tegnap előtt. De akik mondjuk nem olvassák a blogot. Hát akik nem olvassák a blogot... Tehát mire adásba kerül azért múlt hét közepén. Igen, pontosan. Hát a bogár az most éppen felbakolva áll a pince kellős közepén, ha már úgyis kiüretettük, akkor gondoltam elfoglalom, és megjavítom a hátsó lámpát, ami nem működik. Tehát a helyzetjelző hátsó lámpa, rendszám és műszerfal világításom valami oknál fogva nem világított. Ez úgy gondoltam, de várjál, én valamit nem értek. Tehát te hátsó lámpát akarsz szerelni, és ezért szétszeded a futóművet. Pontosan. Nem sikerült megszereljem, és emiatt berágtam, leültem a bogárral szembe, és elkezdtem gondolkodni azon, hogy mi mindent kéne csinálni. Ugye OT vizsgára készültem volna, meg utána még ezt, még azt, meg hogy mikorra, meg hogy legyen kész, és nagyon-nagyon így összetornyosultak fölöttem a feladatok. Éppen ezért úgy gondoltam, hogy jó, akkor hanyagoljuk meg. Itt is van egy kicsi hiba, egy nagyon kevés, ott is, hogy tehát vannak rajta olyan apróságok, ami miatt nem tökéletes az autó. Mondom, én nem szarakodok vele, jó lesz az úgy, ahogy van. 2 évet még kibír rendes műszakival. Ne örülj, Gyuri, majd. Úgyis azt mondtam, hogy 50 éves korára fogom szétszedni, és komplet lakatolás, fényezés, amit már megérdemel, és majd akkor, ha nem is vagy lehet, hogy nem is egy ótét, hanem majd egy fivát megpróbálok, de hát az majd még a jövő zenéje. Azzal már egyetértek. Meglátjuk, még az odébb lesz. És hát, hogyha meg már úgyis így döntöttem, hogy akkor most 2 évig mégse legyen OT-ja, akkor kezdjünk hozzá az ültetéshez. Mellettem feküdt a 2 ültetőcsonk, és gondoltam, én majd ügyesen beleszerelem, mert nem lehet, az bonyolult, pácsaval, lepácsavar ki. Neki is kezdtem. De túl sok MacGyvert néztél annak idején, nem? Nem, egyáltalán nem néztem MacGyvert. Nem, csak sokat legóztam régen, és gondoltam, ez is hasonló lesz. Felszaladtam, megnéztem pár videót a neten, hogy csinálják a nálam okosabbak, és az alapján elkezdtem én is szétbontani az elejét. Az első nap azzal állt meg, hogy a gömbfejeket nem tudtam kinyomni, vagy hát nem is akartam kalapáccsal szétverni, gondoltam, célszerszám létezik, akkor inkább azzal. Elmentem a Teri csapatától, kaptam kölcsönbe, még azt mondtam, hogy tegnap este visszaviszem, de milyen nem szép sikerült. Dolog, ugye egy gömbfejkinyomó. Igen, nagyon szép szerszám, mire rájöttünk, hogy is működik. Az... Miért nem hívtál fel? Ha előző este fel tudtál hívni, hogy akkor a gömbfejkinyomó akkor az kéne, és hogy honnan, akkor miért nem hívtál fel, hogy működik?
Én már láttam olyat. Ott álltunk az Aterinnél 3-an, és nem tudtuk, hogy akkor ez most hogy is van, és mire kitaláltuk, addigra eltelt egy kis idő. Tehát szétszedtem, hazamentem, kicseréltem a csonkot, raknám vissza a dobot, és nem megy rá. Hát mondom, mi a szarért nem megy rá, ez a szar, és... Ez milyen szép mondat. Ugye? Tehát mi a rossz sebért nem akar rámenni, az az átkozott fékdob. Köszönöm szépen a javítást. Igazán nincs mint. Pár telefon után arra sikerült jutni, hogy a tajvani vagy akármelyik távol-keleti országban gyártott tengelycsonknak a mérete nem tökéletesen passzol a kerékcsapágyhoz. Nem mondom, szuper, és akkor mit lehet tenni? Reszeljem valamelyiket, vagy a csonkot, vagy a csapágyat. Hát mondom, ez így nem jó, csak nem kéne tönkretenni. Aztán... milyen jó, hogy nem akar kókányolni, én erre annyira büszke vagyok. Ez egyébként egy nagyon szép dolog, viszont most, ahogy én hallgatom itt közben, az jutott eszembe, hogy azért gondoskodik Imi arról, nagyon, nagyon kis okosan és nem feltűnően, hogy minden adásban szó legyen az autójáról. Most nem én hoztam fel az autómat, hanem Gyuri kérdezett rá. Az első adásban elkezdte cinkelni a saját autóját. Hát, hogy büdös. A második adásban ugye csak meg kellett védeni a mundér becsületét, és nem is olyan büdös az autó. Most meg elkövet valami hülyeséget, amiről maga sem tudja igazából, hogy mit csinál. De tudom, teljesen logikusan fel van építve az autó, és teljesen meg lehet érteni, még olyan hülyének is, mint én. Hát jó, a bogár az egy tök egyszerű. Ott motorikusan nem egyszerű, vagy a modernebb konstrukcióhoz szokott gondolataimnak az annyira nem egyértelmű, hogy ott kivel van, meg mit miért csinál, de nyilván ez köszönhető annak, hogy egy 80 éves konstrukciójú léghűtéses boxer, de egyébként tök jó. Na szóval, és akkor mi van a csapágya? Hát és az van a csapágya, hogy nem tudom milyen megfontolásból, aztán lementem és gondoltam, megnézem a másik oldalt is, hogy talán azt gondoltam, hogy ha gyártják azokat a szarokat méretre, valamilyen méretet a présnek, vagy valaminek, amivel az készül, meg kell adni a mintának, hogy mekkora legyen, akkor már miért nem tudják megadni azt a méretet, ami kell. Tehát most mondok egy számot, hogy ha 12 mm-esnek kell legyen, akkor miért 13 mm-re gyártják? Ez volt a gondolatom, és gondoltam, hogy ha ennyire pontosak, akkor lehet, hogy az egyik oldalon stimmel, a másik oldalon nem. Ezért megfogtam a másik oldalt, kiszedtem abból a dobból is a csapágyat, rácsúsztattam a csonkra, és ráment. Nem mondom, szuper, akkor tényleg beigazolódott a gondolatom, de azért levettem, átvittem a túloldalra, hopp, oda is ráment. Nem mondom, akkor csapággyal lesz gond. Kipróbáltam a másik csapágyat a túloldali csonkon, és arra sem ment rá. És akkor egymás mellé tettem, és láttam, hogy az egyiknek vastagabb a belseje, mint a másiknak. Tehát volt valami idióta barom, aki az autómnak úgy szerelte be a két kerékcsapágyat, hogy azok nem egyformák. Szeretjük az előző tulajokat. Nem az előző tulaj a gáz, hanem az, hogy Magyarországon, tehát leginkább Magyarországon is tőlünk keletebbre van ilyen kókányolás. Mindegy, hát igazából aranyba a kezét a sok szakembernek jó forróban. Nem tudom, hogy kicserélte. Én nem emlékszem, hogy nálam ez voltam átcserélve. A fékhez már nyúltunk, azt tudom, de hogy akkor volt a kerékcsapágy cserélve, arra nem emlékszem. Viszont akkor azt nem értem, hogy az eredeti csonkon, amelyikre a kisebb is rámegy, azon a nagyobbik miért nem lötyögött? Lehet, hogy azért, mert a tengelycsonkodon reszeltek, hogy a kisebbik csapágy, ami éppen volt Jóska bácsi csapágyboltjában, ott a sarkon a közért mellett, ott olyan csapágy volt, és akkor úgy hozzáreszelték a tengelycsonkot. Az lehet, azt nem néztem meg. Mindegy, az a lényeg, hogy akkor lesz idén autó belőle. Lesz idén autó, ez mondom a videók alapján egy olyan 15 perces művelet, 15-20 perces művelet volt. És a videók alapján másfél óra alatt csuktam össze a Quechua utánzatú sátrat, tehát az, hogy a videóban azt megcsinálták 15 másodperc alatt, az nem jelenti azt, hogy... Jó, tehát igen, tehát én a 15 perces műveletet sikerült 3 napra nyújtsa. Jó, de te nem értesz hozzá, akik csinálták a videót, azok meg valószínűleg Valószínűleg igen. De ha minden igaz, és most találok rendes csapágyat, akkor ma estére kész lesz. Nagyon-nagyon remélem. És utána már csak azzal a feladattal kell megküzdeni, hogy jön ki a bogára még garázsból. Így van, ez kicsit olyan, mint megvan nektek az ember, aki a Lamborghinit építette a pincéjébe? Ja, és utána nem jött ki. Hát nem az, hogy nem jött ki, nem volt kijárata a pincének, csak a házon keresztül egy lépcső. És ki kellett bontani a pincefalat. Kiásta a ház oldalát, kibontotta a pincefalat, hogy kijöjjön. Mekkora idióta hülye. Tehát ez körülbelül szerintem olyan volt, hogy elkezdte építeni, mert ugyanúgy, ahogy én elkezdtem ültetni, hogy úgyse fog sikerülni, úgyse lesz belőle semmi, aztán lett, és utána megszembenézett azzal a problémával, hogy
Szerintem unatkozott, megunta anyukának a rántott húsát, meg a barátok közt. Azt mondja, mit csináljunk, menjünk le a pincébe Lamborghini-t építeni. Igen, körülbelül. Van egy ilyen, hát majdnem szomszédunk egyébként, aki nem anyuka rántott húsát unja, hanem konkrétan anyukát, meg azt, hogy így az életét kiszívja, és hát ez valami fantasztikus egyébként. A csávó az így mindenféle ház körüli munkában menekül gyakorlatilag az asszony elől, és mi sírva röhögünk, amikor meghalljuk, hogy a felesége bent a házban üvölt, hogy Bandi! És ugye akkor már lehet hallani, hogy az ajtó csapódik, és Bandi menekül, megy a pincébe, ahol be van neki rendezve egy komplett asztalos műhely, farag, tényleg nemhogy a saját házát, de így a környékben lévő összes házat felszerelte már mindenféle bútorral. Van egy kis teherautója, amire minden héten új platót gyárt, azért, hogy ne kelljen bent lennie az asszonnyal. És hihetetlen. Csinálni egy vállalkozást, az ember tök jól megélne. Mellesleg még visszakanyarodva oda, hogy minden adásba szóba hozom meg mindenhol. A múltkor és mondtátok, most se engeded el a bogaratnak nem, csak a múltkor mondtátok, hogy minden magazinban benne volt. Én meg mondtam, hogy nem csak egyszer, azóta megnéztem 2-szer, mert a Anikónak az első cikkébe is az a körülötte szereltek. Amikor lefejeltem a hátsó lökhárítóját. Igen. Tüsszentés közben. Igen, így van. Tehát 2-szer. Úgyhogy tényleg blogon is csak arról tudok írni, a magazinban is mindig benne van, és most és itt is csak arról tudok beszélni, úgyhogy igazatok van, jó van. Nem, értjük mi ezt, Meghunyászkodok. Értjük mi ezt, hogy ez egy fontos kardinális probléma a te életedben, hogy valahogy működésre bírni ezt a kis autót. Tehát a blogot meg a helyzetjelzőt is azért csináltuk, nem, hogy a saját hülyeségeinkről beszélgessünk, vagyis hát untassuk vele azokat, akik hallgatják. Hát a blogot mindenképp még nagyon-nagyon régen. Igazából még nem az tudom. árkosban. Igen. Igazából nem tudom, hogy mi volt a konkrét igazi célja annak, hogy mi írjunk egy blogot. Akkor még az internet se olyan volt, mint most. Ugye? Aha. Meg értem. Betárcsázós internet, ahogy De igazából erről csak én tudnék, vagy erre csak én tudnék válaszolni, mert én voltam ott akkor még csak. Ja. De nem tudom. Egyébként, mikor indultak ezek a blogos dolgok, vagy megjelent ez a blog.hu, akkor én is elkezdtem valami autós blogot csinálni, csak utána azt hiszem csináltam 3 bejegyzést, és utána jól meguntam. Tehát így leírtam mindent, amit akartam, az kész. Kitartásod nem volt akkor? Nem volt hozzá, nem volt semmi. Tippeletek, az a 3 bejegyzés a BMW-ről szól. Nem, egyikben se volt BMW. Na, akkor ez már kicsit többet élt meg akkor ezek szerint. Ja, kicsit ki tudod bontakozni, hál' Istennek. Már ez is kicsit sárga, kicsit savanyú, de a miénk. miénk. Minden a miénk. Minden hülyeségbe belevágunk előbb-utóbb. Mondja, hogy én látom, hogy valami kikívánkozik. Igen. Még visszakanyarodnék ehhez az el van öregedve az autópark, és őszintén, ez kit bánt? Hát ezt a közlekedésért felelős Tótum Faktum urat, nem tudom, hogy vagy mi volt a neve. Magyar Gépjármű Importőrök Országos Egyesületének nem tetszik, hogy senki nem vesz autót, mert nincs rá pénze? Vagy ül bent az irodájába a 25. emeleten az üvegfalon átbámulja, hogy a Nagykörúton mennek el a Trabantok meg a Zsigulik, és szúrja a szemét. Vagy de az nincs ők is, mert Trabant meg akkor mit tudom én, 2-es Golfok és 123-as Mercik, és az ő közérzetét ez zavarja, vagy mi ezzel a probléma? De mennyivel jobban zavarná az ő közérzetét, hogyha nem csak ő, hanem más is Lexusszal járna? De mi ezzel a probléma? Hát figyelj, szerintem őt az, hogy egyszerűen nem bántja. keres pénzt. Tehát azáltal, hogy a jelenlegi magyarországi helyzet az, hogy új autót flottás, vagy a flottavásárlóknak tudnak eladni. Tehát annyira minimális az a volumen, amit magánember vásárol meg, hogy abból nem lehet megélni. Sem kereskedésnek, sem senkinek. Én megértem azokat, akik új autót vesznek, mert tényleg vannak olyan élethelyzetek, munkakörök, amikor az embernek szüksége van arra, hogy ne egy 30 éves autóval menjen havonta 6000 kilométert országokon, vagy egy fél Európán át, hanem valami új, viszonylag megbízható dologgal közlekedjen, mindenhol van márkaszervize, mindenhol értenek hozzá. Ezzel nincsen semmi gond, az vásároljon új autót. De akinek öreg autója van, mert azzal szeret közlekedni, meg abban érzi jól magát, annak meg ne kelljen már vennie. Hát volt ez a német roncs prémium, meg ugye ezt kiterjesztették még egy csomó nálunknál jobb gazdasági helyzetben lévő országokban, és egy csomó olyan autót zúztak be. Tehát igazából
pont azok az emberek cserélték le a 20 éves vagy 30 éves egyes Golfot, ami egyébként csonthibátlan állapotban volt. Tehát itthon az ótén megtapsikolnák, meg körbeszopkodnák azt az autót, meg a gazdái körbe nyalakodnák. Na mindegy, ebből már nem jövök ki, jó? Igen, tehát hogy tök zsír autókat zúztak be azért, hogy vegyenek egy 1-2-es 3 hengeres pólót full fapadba. Minek? Mert valaki a szépen kipárnázott irodájában úgy gondolta, hogy... Ja, hogy mindenkinek új autóval kell járnia. Mert az Euro 5, meg a franc tudja még milyen környezetvédelmi normák, azok kellenek, szükség van rájuk, mert egyébként a varjak ledöglenek a fádról. Én meg pont most ugye a hétvégén közlekedtem a Tip 4-jel, vagyis, hogy előhoztuk a garázsból, és csaptunk vele egy rövidke kört ott az utcán, pont azért, mert még nincsen műszakia az autónak. Most mi van? Semmi. Tényleg nincs műszakia. Hát tudom, hogy nincs műszakia. Azért nincs műszakia, mert télire tök fölösleges volt leműszakiztatni, amikor ott áll. És így nyertünk 3 hónapot a műszakin, vagy a műszakival, vagy műszakival. Amit igazából nem nyertél, mert amikor le fog járni, akkor ugyanúgy állni fog. Mindegy. Na, szóval az a lényeg, hogy beültem, és tök jó érzés volt végre az, hogy nem kezdett el számolgatni az autóm, hogyha én most lenyomtam ezt a gázpedált, akkor mekkora gyújtás kell neki, meg mennyi benzint kell bepisilnie ahhoz, hogy ez most azt csinálja, amennyire én lenyomtam a gázpedált. Tehát, hogy valójában az a gázpedál, az mostanában már nem is tölti be azt a funkciót, mert mindenféle ilyen kis szenzorokat szabályzol vele. Tehát nem az van, hogy gázpedál, bovden, karburátor, annak van egy folytószelepe, azt nyitod, zárod. Az amennyi benzin be tud menni, az mind bemegy, az vagy elég, vagy nem. Hanem, tehát én amikor ezt élvezem. A vas a vassal találkozik. Így van, amikor nem gondolkozik, nem ilyen olajos szarokat tekergetsz, ami elvileg szervókormány. A féked nincsen szervózva, mondjuk az elsőre egy kicsit szokatlan volt, tehát így elszoktam ettől a dologtól, hogy nincsen szervófék. Én elhiszem, hogy az ABS, meg a kipörgésgátló biztonságos, meg minden. De azok az emberek, akik azt mondják, hogy mi tömeggyilkosok vagyunk azért, mert régi szarokkal járunk, annak az embernek odaadnám azt az autót, ami egy 40 éves romhalmaz, 50 lóerővel igazából nem is megy, de olyan élményt tud adni, tehát hogy próbálja egyszer azt ki, hogy egy viszonylag keményebb futóműves, kicsit alacsonyabb autó, ami mondjuk a farmotornak van egy csomó hátránya, de nem is ez a lényeg, amikor nyelgázon tud kigyorsítani a kanyarból, és amikor beül a hátulja, és tapad, és megy, és élvezed azt, hogy te mész most 40-nel. Most látni kéne Gyuri arcát. Igen, ezt a teljes átélés. Ez csillogó szemmel. De egyébként, hogyha már a biztonságot említed, én bennem pont ma reggel fogalmazódott meg az, hogy annyi olyan ember van, tehát itt most nem az a probléma, hogy valaki új autóval jár, vagy valaki régi autóval jár, tehát sokszor új autóval járni balesetveszélyesebb, mint régivel, és nem kimondottan a technikából fakadólag, hanem azért, mert egyszerűen az ember nem tud vezetni. Ez így van. És pont ma reggel tapasztaltam egy ilyet, érkeztem a suliba, és egy kereszteződésnél jöttem el éppen, 2 sáv plusz lekanyarodó sáv, és egy szőke leányzó a nagy Tuaregjében érkezik a külső sávban, és már majdnem bent volt a kereszteződés közepén, amikor rájött arra, hogy hoppá, hát ő itt balra akart kanyarodni. Satufék, index balra, keresztbe csapja, de hát a lekanyarodó sávban... Ezek nem nagyon szoktak indexelni. Jó, indexelt, na de hát a balra kanyarodó sávban meg ott állt az összes autó, és őket még nem engedték fordulni, cserébe anyu megállt 2 sávon keresztbe. És akkor mögött elindult az anyázás, hogy menjen már arra, amerről jöttél, és vissza anyádba. és hogy annyi ilyen van, hogy ezek alá az egyébként roppant tehetséges leányzók alá odatolják ezeket a nagy honbár terepjárókat, azért, mert alapvetően nem tudnak vezetni, és hogyha ne adj Isten balesetet okoznának, már pedig biztos, hogy balesetet fognak előbb-utóbb okozni, akkor még véletlenül se ők sérüljenek meg, hanem az, aki a vétlen abban, hogy pont azon az úton sikerült érkeznie, ahol anyu nem találja meg a megfelelő sávot. Igen. Hát tehát azért járnak emberek ilyen nagy luxus terepjárókkal, mert egyrészt értelme nincsen, tehát az erősebb kutya nemzi majd az utódokat elven, hogy hát nekem 2 tonna az autóm, neked csak 1300 kiló, akkor teljesen mindegy, én vagyok a erősebb, meg kigyúrt, meg vállalkozó. De egyébként érdekes is ez is, mert volt valamikor egy baleset, szintén nem túl komoly, azt hiszem Pesten volt egy T2-es transporter és egy 5-ös BMW, hogy pontosan melyik, azt nem tudom. Talán egy 34, de nem biztos, nem tudom. Nem is ez a lényeg, és
azt ugye tudjuk, hogy a T2-esben gyakorlatilag a lábunktól 10 centire már a kültér van, tehát már az autó orra hát van kívülről. a gyűrődő zóna. Így van. És ilyen félfrontális ütközés volt, a BMW-nek szinte eltűnt a fél eleje, a Transporter meg benyomódott az orra. De ez egy kicsit. Pont azért van, mert ha jól emlékszem, akkor a 126-os Mercinél készült először, majd később javítsatok ki, hogyha nem így van, de én úgy emlékszem, hogy a 126-os Mercinél volt az első programozottan tervezett gyűrődőzóna, ami egyébként egy nagyon jó találmány, meg egy nagyon jó gondolat. Tehát abba szoktunk ugye meghalni autóbalesetnél, vagyis hát én még nem szoktam, meg nem is szeretnék szokni meghalni, de ugye az a legnagyobb probléma ezekkel, és főleg az idősebb autóknál, hogy vannak ezek a gyűrődő zónák, amik a régieknél még hiányoznak. És abba szoktunk belehalni, tehát nem feltétlenül a fejsérülésbe, meg a lábsérülésbe, hanem abba, hogy nem tud összecsuklani egy viszonylag merev karosszéria, és azt a nagyon nagy energiát, meg azt a nagyon nagy sebességet nincs mi elvezesse, illetve nincs ami... Elnyelje. Hát elnyelje, igen, ezt a csomó energiát. És az új autók meg azért esnek szét a legkisebb koccanásra is, mert hogy vannak ilyen programozottan gyűrődő zónák, és annak az a lényeg, hogy essen szét, de te ne halljál meg benne. És egyébként ez egy nagyszerű találmány, meg egy tök jó gondolat. Akkor a felvetésem egy hülyeség volt, jó? Akkor nem feltétlenül az, hogy hülyeség, csak nyilván egy modern autónál, vagy modernebb autónál már nagyon sok mindent tudtak számítógéppel tervezni, kiszámolni, tehát nem hiszem, hogy a bogár úgy készült volna, hogy leült Ferdinand Porsche, és akkor, na gyerekek, akkor ennek milyen anyagminősége lesz? És hogyha 90-nel elénk lép majd a villanyoszlop, akkor ez a lemez hogy fog deformálódni? Szerintem pont leszarták. Az volt a lényeg, hogy tudjanak olcsón valami autót gyártani a plebsznek. De hogy ezt a formát kiagyalta ki, azt nem tudom. Tehát ez a mindenfele ívelt. Barényi Béla, akinek a nevét szokták említeni, hogy nagyban felelős a bogár formájáért? Őt szokták emlegetni, de aztán utána mindig meg is cáfolják ezeket a felvetéseket, hogy nem egészen úgy volt az, meg ugye akkor, hogyha már a bogár eredetét firtatják, akkor ugye rögtön jön az, hogy mennyi pereskedés volt ebből. Igen, a Tátrával talán. Igen, hogy a Tátrától nyúlták a dizájnt, de egyébként szerintem csak hát jó, akkor alapvetően a formavilágot, amit szerintem így egy csomó bepipázott náci így, várjál, rajzoljunk valamit, és így a horogkeresztet egy kicsit tovább gondolták, és szerintem így a szintetikus drogok hatására született meg ez a forma. Ja, meg tolták az abszintot, mert ugye akkor még az volt a nagy divat. Meglátták a zöld tündért, és szinte vezette a kezüket végig a papíron. De tényleg, tehát se előtte, se utána nem volt ilyen formájú autó, se ami még hasonlítson. Tehát minden autónak a korhoz képest autóformája volt. A bogár az meg... Ez egy kortalan forma. 39-től 2004-ig az ugyanolyan volt, és sose volt az, hogy ez nem illik ide, hanem igen, az úgy jó ott. És a Volkswagen szokta ezt szerintem nagyon büszkén hangoztatni, hogy ugye hogy a Bogár 38-as megjelenésétől gyakorlatilag 2003-ig változatlan formában gyártották, viszont cserébe évről évre fejlesztettek a technikáján. És ezzel párhuzamba állítva az új autóknak a fejlesztésében pedig nagyon jellemző az az irányvonal, hogy a technika az marad, tehát a motorok, a futómű gyakorlatilag újat már nem tudnak hozni, és minden évben a formát változtatják, mint az 50-es, 60-as évek Amerikájában, ahol ugye volt egy adott modell, és minden évben gyakorlatilag ugyanazon a néven egy teljesen másik autót adtak ki, de ugyanazzal az elavult műszaki alappal. Csak gyönyörű szép formája volt, mert az egyiknek még ilyen kúpos hátsó lámpája volt, a másiknak meg akkora szárnya, hogy 50 mérföld felett felszállt, és a Bogár meg pont azt az építési elvet követte, hogy a forma az állandó, viszont folyamatosan frissítették a technikáját. Igen, de mondjuk ezen kívül volt még pár hasonló ilyen autó, tehát ami több évtizedet megélt, és mindegyik, tehát azokból lesznek nyilván a klasszikusok, a legendák, vagy hát a sokak által kedvelt és ismert típusok, amik rengeteg embernek okoznak örömet a mai napig is. És gondolkoztatok már azon, hogy mondjuk a 90-es évektől kezdődően napjainkig mely autókból lesznek, vagy lehetnek olyan klasszikusok, mint amilyen klasszikusok vannak és rajonganak érte? Röhögni fogsz pont. A Hummer az nagy kedvenc lesz. Röhögni fogsz pont most a múlt héten kezdtem el talán erről egy cikket írni, csak elakadtam, mert úgy rövid lett, és még gyűjtögetni akartam, csak aztán nem volt időm vele foglalkozni, és azért nem került még ki. De egyébként pont ezen agyaltam én is. És? Ha lehet típust mondani, akkor szerintetek? Szerintem
Szerintem többféleképpen lehet megközelíteni. Tehát nyilván... Kezdődik a ködösítés. Nem, de tényleg, tehát nézhetjük azokat a tömeggyártásban készült autókat, amikből több millió is készült esetleg, viszont valami olyan műszaki vagy formai újítást hoztak, amelyik azelőtt nem volt, és valami miatt nagyon szerették őket. Most gondolok itt például a Renault Twingo-ra, ami egy olyan formájú autó volt, ami még most is azt mondod, hú, igen, aranyos, meg szép, meg jó, viszont már az elsőket már pont 20 évvel ezelőtt készítették, és szerintem az valami olyasmi lesz majd egyszer, mint amilyen, ha már Vogarat említettük, akkor az, vagy mondjuk a Fiat 500, vagy valami hasonló, hogy igen, ez egy kis aranyos kis autó, van benne egy csomó olyan dolog, ami előtte nem volt, és hogy igen, tehát az lehet, viszont gyártottak belőle azt hiszem valami, nem akarok hülyeséget mondani, vagy 3,5 millió körül, meg még a mai napig is gyártják Dél-Amerikába. Tehát akkor most szerezzem be a kedvenc fáldakos Renault Twingo-mat. Így van. Szerintem a Twingók azok a mai napig baromi jól tartják egyébként. Így van, igen. Ez szerintem ugyanígy ennek is köszönhető, és előbb-utóbb azoknak is megindul majd. Meg egyszerű, mint a fajék, tehát nem lett szétbonyolítva a motorja, meg a futóműves. Vagy például... Egyébként meg pont emiatt, tehát én azt mondom, hogy az új évezredben, tehát 2000-től fölfelé, én nem látok olyan autót, amiből lehetne valami ilyen. Nekem van egy ötletem, hogy mi és miért. Nekem 2 ötletem van, amit szerintem majd klasszikussá válhat. Az egyik az Avantime. Az mindenképpen. Tehát az is szintén olyan dolgokat hozott, amik gyakorlatilag egy tanulmányautó volt, olyan elborultságokkal, amiket igazából nem is biztos, hogy... De oké, hogy újdonságokat hozott, meg hogy elborult meg minden, de szerintem nem lesz egy olyan közkedvelt autó, mint mondjuk a szüleink idejének, vagy szüleink fiatalságának klasszikus autó. Nem lesz egy Zsiguli, de... Nem lesz egy Zsiguli, nem lesz egy Trabant, nem lesz egy Volkswagen Bogart. Nem, mert gyártottak belőle 8000-et, vagy 6000-et, vagy hogy. Tehát nagyon-nagyon keveset. Viszont az ingyencek szerintem 20 év múlva nagyon csúnya összegeket fognak kifizetni. Így van, a másik szerintem úgyhogy innen üzenjük Bazsó Gábornak, hogy miért adta el. Lehet kapni egyébként, egész értelmes. Igen, 3,5-4 millió forint környékén vannak most. És ahhoz képest, tehát jó autó, csak más. Igen. Tehát tényleg ez a jó, csak más. Meg kell érteni. Így van. És a másik, ami hasonló kategóriás, kicsit öregebb, az szerintem a Fiat Multipla. Tehát, az nagy kedvenc. Az egy annyira beteg autó. Pont ezért, mert ránézel, és ronda. De olyan aranyosan ronda, tehát úgy ronda, hogy igen, ez nem szép, olyan, mint a Tapir egyébként, mint a Tip 4. Hogy ránézel, nem szép, de mégis valami megfog benne, valami miatt. Milyen azonnal beleég a retinádba az, így van, pontosan, így van. És amellett meg egy nagyon praktikus, nagyon jó autó. Tarkón csapták egy péklapáttal, és így nem sikerült helyrehozni, de nem tudom, tehát nekem a Multipla az annyira nem. De nekem adja. Szerintem az is. Nem azzal a pici ültetéssel, amit Pesten látunk, egy picit peresebb gumival, meg valami szép felnével, annyira jól nézett ki. Igen, én akkor újra szerelmes lettem a Multiplába, az nekem kell. És melyik az autó, amit te mondtál? Hát figyelj, én ezen nagyon sokat gondolkoztam, gyakorlatilag egyezik a véleményünk, viszont amivel szerintem sokan fognak vitatkozni, az nem is inkább egy autó, hanem egy formatervezési irányzat. És ez pedig Chris Bangle. És az ő általa tervezett első BMW-k, ugye a szomorú szemű 7-es, meg a Z4, azok az autók, amik elindítottak egy olyan formanyelvet, nem csak a BMW-nél, hanem nagyon sok más gyártónak az új termékeit, ha megnézitek, akkor látjátok, hogy nagyon sokat merítettek abból a lemezformálási technikából, amit a BMW előtt még nem csinált senki. Tehát az egy iszonyat pervers dolog, amikor megnézel oldalról egy Z4-et, és jön az enyhén agresszív él, vagy a motorháztetőnek a teteje, van egy él, ami az első kerék fele indul, és utána pedig van a küszöbnek is egy olyan éle. És ugye egy csomó domborításból, meg egy homorításból az autó oldalról egy Z betűt formáz meg. Igen, mondjuk nekem a 7-es az pont nem tetszik. Tehát, nekem az a baj, hogy ez pont olyan, mint a Bálna, tehát a W140. Én tehát a Bálna Mercibe szerelmes vagyok. Tehát tudom, hogy egy nagy rakás szar, meg hogy ne vegyek olyat sosem, meg sose lesz annyi pénzem. Tehát most az alja, mit tudom én, 2 éven belül elérhető lenne, csak 2 év múlva meg már kikopnak pont azok a hulladék Bálna Mercik, amikre már akkor lenne pénzem, és a jó meg baromir drága lesz.
de az gyönyörű, és pont ugyanezt adja át ez a Bengal-féle első szériás 7-es. Nem és tudom, pont nekem... Balczó Robi írt tegnap róla a blogjában. Igen, azt olvastam, viszont én azon gondolkodok most, hogy felvetetted ezt az egészet, hogy nekem ezek az új formatervű autók, ezek a modern gépek, ezek annyira nem adják. Tehát valahogy nem tud megfogni az a formavilág, amit képviselnek, és nem tudom, tehát nekem ezek a 2000-től napjainkig gyártott autók, ezek ilyen egy nagy szürke massza, és nincs egy, ami így kiemelkedne közülük, amire azt mondanám, hogy na ez igen, ez tényleg egy olyan autó, ami így megfog, és amiről tényleg így tudnék esetleg álmodozni, hogy nekem egy ilyen kell feltétlenül. De hogyha mondjuk belegondolsz, akkor a nagy szürke masszát említett, hogyha belegondolsz, akkor az autógyártásban mindig is volt egy olyan, az adott időszaknak mindig megvolt a maga úgymond stílus irányzata. Tehát kezdődtek a szekerekkel, mert mondjuk az első Benz az egy szekér volt. Egy háromkerekű valami. Utána jöttek ugye a 10-es évektől mondjuk 30-as, 40-es évekig, amikor hosszú motorháztető, kétkereklámpas, ívelt sárvédő, fakerék, küllő. Utána kezdtek egy picit aerodinamikusabbá válni. Például Amerikában akkor jöttek a nagy ívelt bálnák, akkor később a 60-as évekre ezek a formák kicsit visszavettek, picit finomabbak lettek a vonalak, 70-es években szögletesek lettek, utána a 80-as években még inkább. Még szögletesebbek, így van, a 90-es évekre, meg ugyanezek gombóc. Igen, pontosan, tehát ugyanezek a szögletes formáknak az éleit lekerekítették, és most meg így gyakorlatilag így mindenből jön minden, lehet, hogy Bengal hatására, többek között nyilván, de így minden, és az összes autó mindenfele minden forma Én ezt értem, hogy mindenkornak megvolt a saját stílusirányzata, de egészen a 90-es évek végéig azt mondom, hogy mindegyik formavilágban volt valami olyan, ami megfogta az embert, vagy megfoghatta az embert, volt valami szeretnivaló. Viszont nekem ezek az új, ilyen nagyon-nagyon modern formájú autók, ezek nem hoznak olyat, amire felpörögnék, amire azt mondanám, hogy ez végre valami olyan. Az identitásukat is elvesztették, vagyis a legtöbb gyártó az mindenképp. Nekem főleg a keleti, nem keleti, hanem a távol-keleti. A japánok nem, tehát a japánoknak van egy kicsi olyan, az ilyen túlfűtött technológia szaga, de például a koreai, meg Sangyong, Action, például, de tehát azok olyan ízetlen, bűzetlen, de ha már ezt mondod, hogy identitás, emlékezzetek, amikor kijött a Ford Focus, és akkor az ott a 90-es évek végén az egy merőben új formavilágot képviselt. Igen. És akkor az összes autógyártó birka módjára megindult a Ford után, és mindenki Focushoz hasonló autót akart gyártani, akart tervezni. A Focus állítólag futóművét tekintve az egy nagyon eltalált konstrukció. Mondjuk szerintem az első Focus formája most 2012-ben azért kicsit ilyen fáradt. Nem is azt mondom, hogy időtálló, csak azt mondom, hogy amikor ezzel ők előrukkoltak, akkor ez egy olyan újításnak számított, amit előzőleg még senki nem talált ki. És akkor mindenki azt mondta, hogy hát ez tök jó, hát akkor mi is valami hasonlót. És most én ezt veszem észre az autógyártókon, hogy ilyen csorda szellem van igazából, hogy valaki kitalál valamit, és akkor mindenki birka módjára megy utána, és olyat akar csinálni, mint amilyet mondjuk csinál a Nissan, vagy amilyet csinál a Volkswagen, vagy akárki. Tehát aki valami újdonságot kitalál, azt rögtön mindenki elkezdi majmolni. Ez mondjuk érdekes, mert például gondoljunk bele, Fiat annó kidobta az 500-as Fiatot, nem majmolták konkrétan, viszont a Seat is gyártott 500-ast, a Puch is gyártott 500-ast, gyártott a Zastava is, tehát gyakorlatilag ugyanazt az autót gyártotta, nem, az Zastava az nem gyártott, az csak 750-es így van, azt a 600-ast vett, tehát mindegy. Meg ott voltak a lengyelek a Polski Fiattal. Igen, az meg már utána, vagy a 124-es Fiatot átvette a Lada, és akkor onnantól az lett a Zsiguli, tehát ott nem másolták egymást, hanem gyakorlatilag a komplett. Megvették a licenszüket, és akkor valamit fejlesztettek állítólag valamit rajta, vagy előre, vagy vissza. Hát hozzáállították az ottani piacnak megfelelően. Így van. Tehát mert a Trabant útfekvése kiváló, de ez nem szabad, hogy könnyelműségre csábítson. Így van, pontosan.
De akkor még voltak egyéniségek, akkor még volt olyan, hogy valaki kitalált valamit. Oké, valaki más megvette ezt a licenszet, és akkor gyártották még 6 másik országban ugyanazt az autót némi változtatással, de akkor nem az volt, vagy nem ennyire durva volt ez, hogy akkor most mindenki ugyanilyen formában gondolkodik. Hát figyelj, hogyha azt nézed, azért a 70-es években mondjuk ott van a Ladának a formája, azért nem volt egy olyan kiemelkedő hasraesős forma. Tehát, hogy gyakorlatilag az a klasszikus kocka autó, 3 dobozból összerakva, egyébként tök szép sziluettje van, vagy én szeretem ezeket a rendes szedán autókat, vagy a rendes szedán formákat, és abban jó, oké, tényleg tök jól néz ki a Zsiguli, de akkor is vagy arra leszek kíváncsi, hogy mondjuk az elkövetkezendő 20 évben hova fog az autóknak a formanyelve, vagy ez a formatervezésük változni, és 20 év múlva mi a mostani autókat hogyan fogjuk látni. Igen, tehát ez nagyon érdekes, mert szerintem kell egy bizonyos idő, miután, ahogy mondtad, hogy például az első Focusnak most olyan fáradtnak tűnik a formája. Nekem ugyanez a véleményem mondjuk a 90-es évek közepe végi autókról úgy általában. Hát a Saab 900. De az annyira beteg formájú autó, hogy az annyira nem kopott ki. De mit tudom én, mondjuk egy Seat Cordoba, vagy egy... Tehát az még pont az ami még nem tudsz rá úgy nézni, mint egy régi autóra, de újnak meg már tényleg, ahogy mondtad, elkopott. Tehát hagyjuk, hogy kiforja magát ez a dolog. Így van, tehát szerintem, az egész. így van, szerintem ugyanez lesz majd mondjuk a mai autókkal 30 év múlva. Nyilván majd akkor ugyanígy leülünk és megbeszéljük, hogy na, akkor hogy volt, mint és volt. És biztos lesz mindenkinek otthon vagy egy Swift, vagy egy F-Astra. Igen, csak 30 év múlva már úgy fogjuk majd azt, hogy emlékeztek még, amikor annak idején beültünk a 90-es években abba a jó kis csehszlovák gyártmányú. Tehát akkor majd így fogunk hozzáállni ez az egészhez. Most Gyuri már röhögünk. Jó, kész, tehát most meghagyni. Mindjárt reagálunk. Hát mert régen még minden jobb volt. Mert amikor a kínai fröccsöntött vízipisztollyal lövöldöztünk egymásra a csehszlovák lemosható kerti bútor. Azért mondjuk 50 évesen még nem szeretnék ilyen 54 évesen. Jó. Tehát akkor majd 60 év múlva. Hát, ha még itt vagyunk. Igen. Tehát majd akkor beszélgetünk így. De nem, tényleg, tehát pödörgetjük a szakálunkat. ez a formavilág, ez tényleg egy olyan dolog, amihez mondjuk kell egy jó 25-30 év, mire újra azt mond rá, hogy igen, ez szép. Tehát lehet, hogy újkorában nem mondtad rá azt, hogy szép, de ugyanúgy szerintem 15 évvel ezelőtt senki nem mondta azt, hogy a Zsiguli egy szép autó, ugyan tartsuk már meg, ha 10 éves. Inkább lecserélték a 15 éves nyugatira, mert az akkor szépnek számított, mert elérhetetlen volt. Nem tudom, nekem sokat kell még innom ahhoz, hogy az a Multipla az szép legyen. Tehát én is azt mondtam, hogy a Multipla egy szép autó. A Tapir se egy szép autó, csak... De most, hogyha a kettő közül választani kell, én inkább a Tapirt választom. Igen, de azt is amiatt, mert nyilván a kora az megvan neki. Bár mondjuk a Multiplát azt meg inkább megjátszanám úgy, mint ahogy Jean-Louis Lesser a Renault Kangooval, és csinálni belőle egy ilyen Dakaros buggyt. Szegény Multipla. Igen, de legalább 2 navigátorod lehetne. Na jó, de mert 3 elférünk. De hát a Renault Kangoo se olyan, amire azt mondanád, hogy na akkor ezzel menjünk, és keresztül a sivatagon. Nem, viszont ahhoz képest, hogy ez valamilyen haszonjármű, az ahhoz képest meg egész pofás. Vagy nem pofás, azt sem mondanám, hogy stílusa van, de legalább kitűnik. Igen, és erre most álltak rá igazán a haszonjármű gyártó cégek is, mármint azok az autógyárak, akik gyártanak, hogy gyakorlatilag aki abba dolgozik, az egész napját ott tölti. És például ott van a mi Peugeot boxerünk, vagy a mi cégünknek a Peugeot boxere, ami egy fapados valami, és nem kényelmetlen, meg hogyha fel kell menni vele Pestig, akkor nem mondom azt, hogy nincs az Isten, hogy beleüljek, de a mostaniak azok már jóval kényelmesebbek, és tényleg ezt veszik figyelembe. Ezért kell a napellenzőbe LCD TV-t építeni. Például. Vagy ilyen ledes kijelzőt. Le nem maradja bariköztől. De hogyha meg stílusos haszonjárműre kell gondolni, akkor nekem Volkswagen Transporter jut eszembe azonnal. Hát az egyetlen, ami... Még a csőrös Ford Transit. Igen, tényleg. Az mennyire tuskó. De ezeket se úgy gondolták, tehát amikor ezeket tervezték, se úgy gondolták. El nem tudom képzelni, amikor... Jó, mondjuk a Transporternél lehet, mivel az volt személyautó változatban, és hogy igen, ez legyen szép. Hát biztos, hogy szép volt a csőrös Transit 30 évvel ezelőtt? Lehet, hogy akkor is úgy volt, akkor azzal voltak úgy, mint most én vagyok a Multiplával. Ja. Vagy egy Niza, mint szép autó, hát most megőrülnénk érte. Vagy egy Latviáért. Egy zsukér, már egy zsukér is. Ja. Pedig hol mondanád rá egy zsukra azt, hogy szép? Hát nem, az nem szép. Tök mindegy. Vagy egy barkaszra. De a barkasz se egy olyan
Sosem mondta szerintem senki, hogy a Barkasz egy szép autó. Akkor itt vagyok én elsőnek, hogy a Barkasz Jó, az szép. én is azt mondom nyilván, hogy az egy szép autó, de akkor, vagy 15 évvel ezelőtt, akkor még senki nem mondta azt, meg lehet újkorában se. És képzeljétek el, a Barkaszról jut eszembe, tegnap mentem a Nagyerdőn, és hogyha beszorulok mondjuk egy busz vagy egy kamion mögé, ami nagyon-nagyon-nagyon látványosan füstöl, többnyire beszoktam kapcsolni a belső levegő keringtetést, pont azért, mert ezt a dízelkormos szart utálom szagolni. Viszont ment előttem egy Trabant kombi, még az ablakot is lehúztam, hogy de zsír, mert egyszerűen érezni akarom azt a 2 ütemű kipufogó szagot, amivel felnőttem gyerekkoromban, és ez tök jó volt. És mondtam, hogy te nem vagy normális, Gyuri, tehát ez neked hogy tetszett, meg hogy jön be, de... Nem vagy normális, de szerintem egyikünk sem normális. Hála Istennek. De azért a mi gyerekeinek milyen rossz lesz már, mikor majd beülnek annak idején az elektromos autókba, és ők már nem fogják érezni azt az átható benzingűzt. Ja, és választhatnak majd a akkor létező ilyen iPodokon, meg rádiókon, hogy most akkor sorhat hangot hallgatunk, most V8-at hallgatunk, most V8 kompresszor, most V12, akkor... Tehát az milyen szar dolog lesz, hogy egy autónak nem lesz hangja. Tehát most csöpögünk a mindenféle autóhangokra, hogy de szép, de jó, és a villanyautóban meg majd hallgatjuk ezt, hogy kiakadnak tőle. Teljesen, tehát az, hogy rádiót hallgassak, mondjuk megint felhozom a bogárba, az kizár dolog. Azért, mert nincsen benne. Ami nincs, azt nem tudod hallgatni alapvetően. Van otthon annyi rádiója Béncinek, hogy egyet. Van. De én pont most láttam egyébként egy ilyen tanulmányautót, ami úgy volt megcsinálva, egy ilyen nagy feketeség volt az egész, azt se látod, hogy hol az eleje, hol a vége, viszont az a bazi nagy újítás, hogy egy ilyen komplett kijelző az autónak a kasztnia, ilyen... Azért, amikor a vállalkozó a lakótelepről hazaér, és kirajzolja az oldalára, hogy szeretlek, Ica. Mondjuk, de akár a Facebook profilodat is kirakhatod az autó oldalára, és... De az nem úgy volt az autó, hogy az autó túloldalán látható dolgokat vetíti ki a másik oldalára, hogy olyan legyen, mint hogyha átlátszó lenne? Nem. És a BMW-nek én ezt láttam, hogy az átlátszó Mercedes. Nem, ez biztos, hogy nem Mercedes volt. A BMW-nek talán Vision néven futott az a tanulmányautója, ami gyakorlatilag egy ilyen dróthálós szövet. Azt ti láttátok? És úgy, hogy csak igen. Nyilván ez a Bengal-féle forma, és ott van a 2 vese, és ha felkapcsolod a világítást, akkor így szétnyílik ez az egész. Valami eszméletlen. Jó, itt kapjuk a szolgálati közleményt. Sanyi, hozz vissza a kalapácsom! Szolgálati de most nem vonat érkezik a második vágányra balkész felől. No, és gyakorlatilag elérkeztünk így a műsoridőnk végéhez, és felmerült bennünk az a gondolat, hogy mégis ez hasonlít egy ilyen rádió műsorhoz, és ott szoktak zenélni, és nem a jól megszokott klasszikus Fluor Tomi Mizuját szeretnénk hallgatni, se nem Lady Gagát, így van, hanem szeretnénk lehetőséget biztosítani olyan fiatal, feltörekvő zenekarok számára, hogy megmutathassák magukat, mert mi is tisztában vagyunk azzal, hogy mennyire nehéz valamit elkezdeni, viszont ezt a kezdőlökést, ha így, de mi szeretnénk nekik megadni. És akkor... Mi következik? Panodáma. Meg a Vissza hozzám. Ja. Vagy az, aki mindig sír, vagy nincs normális pasi, hogy nem szereti tényleg senki, de most egyszer az életben hallgass rám, hogy nem tévedtem, csupán van, hogy visszatérsz hozzám. Egy szívem még elindultam egy jó emlék után, ami most visszatér hozzám. Mondtam, hogy jobb lesz majd, elindultam, hogy kerüljem a bajt, de mindig nézd kicsi lány, ne még már az a lány, miért mondanád, hogy csak is innen vágysz, mert elmúlt már, és nem vagyunk egy pár, még mindig fáj, hogy itt hagytál, nem engedsz el, nem hiszem el, maradnánk pedig nem kényszer.
neked. Hiányzik az a sok szép év, az a millió szép emlék. De most egyszer az életben hallgass rám, hogy nem tévedtem. Csupán párában, hogy visszatérsz hozzám. Egy szép emlék, elindultam egy jó emlék után, ami most visszatér hozzám. Jobb lesz majd, elindultam, hogy kerüljem a bajt, de mindig visszatérsz hozzám. Egy szép emlék, egy jó emlék után, ami most visszatér hozzám. Hogy jobb lesz majd, hogy kerüljem a bajt. Mondd, meddig várjak még, mondd, meddig húzzuk még. Mondd, meddig várjak még, hogy elmúljon minden szép. Mondd, meddig húzzuk még, barátból ellenség. Mondd, meddig várjak még, úgyis az lesz, mint rég. Mondd, meddig húzzuk még, ebből most már elég. De mindig visszatérsz hozzám. De mindig visszatérsz hozzám. Szép emlék, elindultam egy jó emlék után, ami most visszatér hozzám. Hogy jobb lesz majd, hogy kerüljem a bajt, de mindig visszatérsz hozzám. Egy szép emlék, egy jó emlék után, ami most visszatér hozzám. Hogy jobb lesz majd, hogy kerüljem a bajt, de mindig visszatérsz hozzám. Köszönjük szépen mindenkinek a megtisztelő figyelmet. Jövő héten újra jön a helyzetjelző, Majd meglátjuk, hogy milyen stábbal. Viszont meg most hogy miről fogunk beszélni, de ha van ötletetek, amiről szeretnétek, hogy jól megmondjuk a véleményünket, akkor ezt sok szeretettel várjuk tőletek. Mutassak be valakit? Vagy meg volt az elején? Bemutattuk az elején. Itt Akkor voltunk, köszönjük szépen Vincinek, GK-nek, meg Gyurinak, hogy itt volt. Sziasztok! Sziasztok! Régi autókról mondjuk túl sokat nem beszélgettünk, de mindegy. Megyek, megkeresem a kis csajt.